Meglepi van. Ja, hát így egy meglepi csomag, igen. Amália, leveszed? Nem tudom, inkább nem. Nyugodtan fogdosd a sálat, Barbie, veled kezdem, jó? Indul a finálé. Jó. Barbie, melyik földrészen található a Csomolungma hegycsúcs? Melyik földrészen? Ázsia. Ázsia, nagyon jó. Amália, milyen típusú betegség az akne? Akne. Nem tudom. Ilyen idegrendszeri? Nem, sajnos nem. Rossz válasz, emelkedik a vízszinten egy picit. Bőrbetegség, ez a pattanás tulajdonképpen. Sajnos, rossz válasz. Megyünk tovább. Barbie, mit jelent a citálni szó? Piszkálni. Nem, sajnos nem, idézni. Rossz válasz, megy fel egy picit a vízszint. Amália, melyik a legismertebb szibériai szánhúzó kutya? A husky. Barbie drága, mi Kanada fővárosa? Tudom. Nem is tippelnél? Nem az, amire gondolsz, ennyit tudok segíteni. Hát mondj egy kanadai várost, hát oda jön. Nem tudom. Ottawa lett volna, rossz választnak minősítsük ezt, és egy picit emeljük a vízszintedet. Na, akkor megint hozzád fordultam, Amália. Spielberg melyik filmje szól egy hatalmas tengeri ragadozóról? A cápa. Jól van, és az nincs a vizedben, idd el. Barbie, melyek voltak a Földön az első gerincesek? Milyen típusú állatok? Dinoszauruszok. Nem, halak. Ők voltak az első gerincesek. Megy föl egy picit a víz. Húha, te már följebb tartasz, mint Amália. Amália, megyünk tovább. Milyen jegyben született az,